Tamen bachtale shavale. Kadigili bishaveli Roxana, peske raikane romeske, legajas laceske andiózda, peresko születésnapot. Tai kívánni lesz ke zorszas timolungot rajo boldogságo, tai kadalagy lesz a kamela szávite fejezi lesz, hogy szárkamel lesz. Tamen bachtale shavale. Ezt a számot sok szeretettel küldi a Roxana a kedves férjének, Gajas Lászlónak Ózdra a 37. születésnapja alkalmából. És ezzel a számmal szeretnék kifejezni, hogy mennyire szereti és köszöni, hogy van neki. Legyetek boldogok egy életen át! Te vagy nekem a mindenem, 5 éve jóban, rosszban együtt vagyunk már. Szeretlek én a szívemből, tudom, hogy téged kaptalak az Istentől. 5 éve már együtt vagyunk, és minden pillanatban boldogok vagyunk. Boldog nagyon a mi családunk, mert gyermekeinknek mi mindent megadunk. Te lettél nekem a végzet, Laci, szeretlek nagyon-nagyon téged. Szeress hát nagyon, I love you. Az én szívem már csak érted dobbanhat. Boldog vagyok, Laci, veled, mit tőled kaptam, hadd köszönjem meg neked. Te vagy nekem az egyetlen, az életem, a kincsem és a mindenem. Megértünk már sok szem